Az egyik, amit a legfontosabbnak tartok, ez a vándortáborozásnak az újraindítása. Sőt, egy kicsit pontosítani is szeretnék, mert vándortáborozás, gyalogos, bakancsos vándortáborozás az volt valamikor régen, de központilag szervezett kerékpáros és vízi vándortáborozás Magyarországon soha nem volt. Ez egy rendkívül olcsó táborozási lehetőség lesz, mert a kormányzati támogatásnak köszönhetően egy gyereknek a táborozási költsége 21 ezer forintra várható, vagy 21 ezer forintban van meghirdetve, ami azt jelenti, hogy akinek van gyermek, az tudja, hogy gyakorlatilag az egyhetes ottalvós táborok azok 40 ezer forintnál kezdődnek, onnan mennek felfelé, tehát ez egy olcsó táborhoz képest is féláron van táborozási lehetőség.